Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki úgy döntött, hogy az Jézus Krisztus végrendelete sorozatos előadás első estétől szeretne részt venni, alkalomtól alkalomig minden egyes alkalom. Szívből örülök annak, hogy amikor meleg van és jó idő van és lehetne kint lenni a természetben, akkor mégis mi úgy döntöttünk, hogy ezt az egyórányi időt Isten segítségével a Biblia tanulmányozása mellett döntöttek, vagyis töltsük el. Bizonyára mindannyian teszettek tudni azt, hogy 8 előadásból áll Jézus Krisztus végrendelete. Egy másik meghatározást is szeretnék elmondani mindjárt az elején, amint bizonyára megfigyelték a meghívókban, ott található, hogy János evangéliumának 17. részét fogjuk tanulmányozni. Ezért melegen ajánlom, hogy olvassuk el János evangélium 17. részét, mert akkor sokkal könnyebben, sokkal több minden meg fog maradni abból, amit tanulni fogunk. Én előre mindenkinek, akik itt vagyunk, és ugyanakkor, mivel kértek a világhálóra is, tegyük fel az előadást, amit elhangzik, azt meg szeretnénk tenni, és szeretettel köszöntöm azokat is, és nagyon sok áldást kívánok mindazoknak, akár akik itt vagyunk, vagy pedig akik világhálón követnek bennünket. Mivel a Bibliát fogjuk tanulmányozni, és a Bibliával kapcsolatban röviden annyit szeretnék említeni, hogy a Biblia nem szép irodalmi mű. Eredetében különbözik a Biblia minden más emberek által megírt könyvtől abban, hogy esetleg az emberek vallásos könyvekben beszélnek Istenről, azonban a Bibliában Isten beszél hozzánk. És így határozza meg Péter apostol levelében, hogy sohasem ember akaratából származott a prófétai szó, hanem a Szentlélektől szólottak Istennek szent emberei. Tehát a Szentlélek indítására írták meg a Szentírást, mi pedig ahhoz, hogy megértsük a Szentírásból az üzenetet, ugyanúgy a Szentlélek segítségére van szükségünk. Ezért azt ajánlom, és ezt szeretném tenni minden alkalommal, az előadás elején és végén, hogy egy néhány szóban forduljunk oda Istenhez, és kérjünk áldást arra, amit ma Isten segítségével tanulunk a Bibliából. Hajtsunk fejet, és éljük az Isten áldását. Gondviselő, drága jó édesatyánk, szerető Istenünk! Eljöttünk egy vággyal, hogy megismerjünk téged, megismerjük a te akaratodat, és boldog emberekként éljünk ezen a földön különböző problémák és viszontagságok ellenére. Kérünk téged szent lelkeddel, járjál szívről szívre, és ő legyen ma este is a mi tanítómesterünk. Ezt kértük, Atyánk, Jézus Krisztus szent nevében. Amen. Ahogy említettem, az Úr Jézus segítségével ebben a sorozatban Jézus végrendelete címmel fogjuk tanulmányozni János evangéliuma 17. részét. Először is, mivel ott van a szó, hogy végrendelet, mikor válik jogerőssé egy-egy végrendelet, amit emberek írnak. Még a Biblia is foglalkozik vele, és azt mondja a zsidókhoz írt levélben, hogy a végrendelet a végrendelkező holta után jogerős. Ezért mindjárt felmerül a kérdés, hogy Jézus Krisztus mikor mondta el ezt az imát. Azt látjuk, hogy Jézus Krisztus befejezi az utolsó vacsorát,
csütörtök este, nem tudjuk, hogy hány órakor, és elindul tanítványaival együtt, és ezt írva találjuk János Evangélium a 13. fejezetnek a végén, hogy Jézus Krisztus tanítványaival együtt elindul Gecsemáné kertje felé, és az, ami a János Evangélium a 14., 15., 16. és 17. részében van megírva, az úton történik, amíg Gecsemáné kertje felé halad Jézus a 11 tanítvánnyal, mert tudjuk nagyon jól azt, hogy Júdás az utolsó vacsorát otthagyta, és elment megbeszélni a főpapokkal, hogy hol lesz legalkalmasabb arra, hogy Jézus Krisztust a kezükbe adja. Még egy dolgot szeretnék említeni, Jézus Krisztusnak összesen 7 imája van felírva az evangéliumokban. Összesen 7. Könnyen megjegyezhető, mert a 7-es számmal nagyon gyakran találkozunk a Bibliában. Azonban a 7 imája közül nagy része egymondatosan. Hálákat adok néked, hogy meghallgattál engem. Hálákat adok néked, atyám, hogy ezeket elrejtetted a bölcsek elől, és a kisdedeknek, a gyerekeknek megjelentetted, és így tovább. Az egyik leghosszabb ima a mi atyánk, azt is fél perc alatt el lehet mondani. Azonban ez az ima, amelyet Jézus Krisztus útközben, vagy Gecsemáné kertjében mondott el, ismétlen nem tudjuk. Ez az ima Jézus Krisztus leghosszabb imája, és amikor készültem erre a sorozatra, évtizedeken keresztül többször beszéltem erről a témakörről, azonban úgy éreztem, hogy sohasem kerültem én olyan közel ehhez a témakörhöz, mint ez alkalommal, amikor készültem erre. Ezért szeretném először az első verset elolvasni János Evangélium a 17. részéből, amely így hangzik. Ezeket beszélte Jézus, és felemelte szemét az égre, és mondta: Atyám, eljött az óra, dicsőítsd meg a te fiadat, hogy a te fiad is dicsőítsen téged. Sokszor elolvastuk bizonyára Jézusnak ezt a kijelentését, azonban most vessük fel magunknak a kérdést. Jézus azt mondja, hogy eljött az óra, hogy te, atyám, dicsőíts meg engem. De én is megdicsőítelek téged. Mivel dicsőítette meg, és milyen alkalommal dicsőítette meg Jézus Krisztust az Atya, és milyen alkalommal dicsőítette meg Jézus Krisztus az Atyát. Tehát Jézus Krisztust az Atya, és Jézus Krisztust az Atyát. Mind a két összefüggést szeretnék hozni ez alkalommal. Jézus Krisztus azt mondja, arra kéri az Atyát, hogy dicsőítse meg az Atya őt, Jézus Krisztust. Ez a megdicsőítés abból állt, hogy Jézus Krisztusnak segítségére sietett az egész menny Gecsemáné kerti küzdelme ideje alatt. Azonban egy dolgot mindjárt szeretnék hangsúlyozni, hogy Jézus Krisztus, amikor fel lett feszítve a keresztre, akkor senki, se az angyalok, se az Atya, se a Szentlélek nem segített neki a küzdelemben. Jézus Krisztusnak 7 szava felkiáltása olvassuk az evangéliumokban, és az egyik felkiáltása így hangzik, hogy Atyám, én Istenem, miért hagytál el engemet? Ez egy külön témakörnek is beillene, hogy Jézus Krisztus teljesen egyedül lett hagyva a menny részéről, és egyedül volt a kereszt küzdelmében,
és hogy mit jelentett az, ez egy külön témakör, amire ha valaki érdekel ez a témakör, holnap délelőtt erről fogunk tanulni. De majd a sorozatban is a Biblia elmékedés végén majd erről többet ejtek. Olvassuk el úgy szintén János evangélium a 17. részéből a 3. verset, ami az egyik legelgondolkodtatóbb kijelentés. Az pedig az örök élet, hogy megismerjenek téged, az egyedüli igaz Istent, és akit elküldtél, a Jézus Krisztus. Ez egy óriási kijelentés, mindjárt az ima elején. És ezzel az egy kijelentéssel szeretnék foglalkozni, mit jelent megismerni Jézus Krisztust. Mert itt Jézus azt mondja, Isten ismeret egyenlő örök élet. Vagyis örök élet egyenlő Isten ismeret. Akkor ez felmerül a kérdés, hogy nekem embernek hogyan kell megismernem Jézus Krisztust, hogy az egyenlő legyen az örök élettel. Én néhány dolgot mondok, és kíváncsian várom, hogy hogy fogtok reagálni rá. Én elhatározom azt, hogy fejből megtanulom elmondani mind a 4 evangéliumot. Akkor én megismerem Jézus Krisztust? Nem. Tessék? Nem. Nem. Köszönöm szépen. Akkor megyek tovább. Elhatározom, hogy bemagolom, vagyis megtanulom fejből az egész új szövetségi szentírást. És akkor megismertem Jézust. Megyek tovább. Az egész szentírás megtanulom fejből, és tudom szavalni elejétől kezdve végig. Erről az ismeretről van szó. Még mindig bólongatok, hogy nem. Hát akkor mit tegyünk? Na most, drága jelenlevők, és kedves nézők, mindazok, akik részt vesznek ebben a okfejtésben, milyen szinten lehet ismerni Jézust, vagyis milyen szinten kell nekem ismernem Jézus Krisztust, hogy az egyenlő legyen az örök élettel. Ez az, amivel szeretnék foglalkozni. Hadd mondjam el, hogy általában az életben, pszichológiában is ugyanezt látjuk, hogy az ismeretnek 4 fokozata van. Valakit ismerek hallásból, valakit ismerek látásból, valakit ismerek személyesen, és valakivel együtt élek. Na most, beszéljük meg, mit tudunk arról az emberről, akit hallásból ismerünk? Nagyon keveset. Nagyon keveset. Látásból már egy kicsit többet tudunk, mert tudjuk, hogy magas, ősz, fiatal, kövér, sovány, tehát mindenbe belefér. De semmi többet nem látunk, mert csak láttuk, hogy hogy néz ki. És utána a személyes ismeret, amikor már ismerjük a tulajdonságait, jót és rosszat, szokásait, modorát és így tovább. A 4. fokra is szeretnék említeni, vagyis hozni egy példát. Megkérdeztem akkor fiatal voltam, amikor ezt a kérdést feltettem, 55 éves házasok voltak. És megkérdeztem a feleséget, hogy legyen szíves, Kati néni, mondja már meg nekem, hogy ismeri a férjét. Mit gondoltok, mit válaszolt? Nem. Ezt válaszolta, nem egészen. Mert még 55 évi házasság után is különböző dolgokat fedezek fel a férjemnél, és ez így van. De ezt a 4 ismeretszintet szeretném lelki dolgokra is áttenni. Ha fellapozzuk a Szentírás Jelenések könyvének első részéből a 3. verset, akik hallásból ismerik Jézust. Így hangzik, boldog, aki olvassa, és akik hallgatják a profétálásnak beszédeit, és megtartják azokat, amelyek megírattak abban, mert az idők közel van. Hogy ismerték az első században a keresztények Jézus Krisztust?
hallásból. Olvasták, hallgatták azt, hogy mit üzen Jézus Krisztus. De tudják, hogy mi a különös? Melyik az első szó ebben a versben? Boldog, aki olvassa, boldog, aki hallgatja, és boldogok azok, akik megtartják. Miért? Mert az idő közel van. Van egy másik Biblia vers is, amely a látásból való ismeretet. Most lehet, hogy sokunkban felmerül a kérdés, hát ki látta közülünk Jézust? Senki. Láttuk? Akkor hogy lehet Jézust látásból ismerni? Elárulok egy titkot. Ez a titok nem más, mint Galata berekhez írott levél 3. rész első verse, amely így hangzik. Ó, balgatag Galáciabeliek! Ki idézett meg titeket, hogy ne engedelmeskedjetek az igazságnak, és most jön a lényeg, kiknek szemei előtt úgy íratott le Jézus Krisztust, mintha köztetek feszítetett volna meg. Akkor azt jelenti, hogy galáciaiak látták Jézus Krisztus megfeszítését? Figyeljük meg, hogy mit mond. Úgy íratott le. Na most, azt jelenti, hogy a 21. században élő emberek is szemlélhetik Jézus Krisztus megfeszítését? Most lehet, hogy meg fogtok döbbenni. Igen. Hogyan? Egy dolgot ajánlok. Amikor olvassuk az evangéliumot, például Jézus Krisztus megfeszítéséről, próbáljuk magunkat oda képzelni. És beleéljük magunkat, és mintha látnánk ott az egyiket, amit ezt kiabálja, feszítsd meg, a másik azt kiabálja, és kúnyolják, súfolják, szinte részt vagyunk, részt veszünk. Ezért azt ajánlom, hogy amikor olvassuk Jézus életét, akkor próbáljuk magunkat beleélni abban, amit olvasunk, és akkor szemlélői leszünk annak Jézus Krisztus megfeszítésének most, amiről olvastunk. Azonban most elolvasok egy Biblia verset, de előbb egy kérdést tennünk fel. Jézus Krisztussal beszélget Nikodémus. Milyen szinten ismerte Nikodémus Jézus Krisztust? Olvasom a verset, János evangélium 3. rész 2. verse, így olvasom. És várom tőletek a választ, hogy Nikodémus milyen szinten ismerte Jézus Krisztust. Egy éjjel elment Jézushoz Nikodémus, és mondta neki, Mester, tudjuk, hogy Istentől jöttél tanítóul, mert senki sem tudja megtenni azokat a jeleket, amelyeket te teszel, ha nincs vele az Isten. Milyen szinten ismerte Nikodémus Jézus Krisztust? Segítek, hallásból, látásból, elméleti szinten, gyakorlati szinten, vagy tapasztalati szinten? Hallásból. Mit mond? Mi tudjuk. Nem ezzel kezdi? Mester, tudjuk, hogy te Istentől jöttél tanító. Ez elméleti, gyakorlati vagy tapasztalati tudás? Megtapasztalta? De örülök, hogy különbözőképpen vélekedtek. Azt mondja, hogy mi tudjuk. Na most nagyon sok ember tudja, hogy mit kellene tenni, és mégsem teszi azt, amit tud. Azonban még egy dolgot szeretnék felhozni Jézus Krisztusnak a hegyi beszédéből, Máté evangélium a 7. rész 24 és 26. versében. Sokan megismerik Isten akaratát, és itt megállunk.
Tudom, mit mond Jézus. Tudom, mi van megírva a Bibliában. Eljutok-e én arra, hogy Isten ismeret egyenlő örök élet? Ha csak elméleti ismeretem van. Olvassuk az idézett igét. Valaki hallja tőlem a beszédeket, és megcselekszi azokat, hasonlítom azt a bölcs emberhez, aki a kősziklára építette a házat. Másik vers. Valaki hallja tőlem a beszédeket, és nem cselekszi meg azokat, hasonló lesz a bolond emberhez, aki a fövényre építette a házát. Két embercsoportról beszél? Kettőről. Az egyik, aki hallja, és megcselekszi, a másik, aki hallja, és nem cselekszi. És nagyon különös Jézusnak ez az összefüggés tanítása, és azt mondja, hogy aki hallja és megcselekszi, az hova építi a házat? A sziklára. A szikla pedig Jézust jelképezi. Aki hallja, de nem cselekszi meg, azt mondja, hasonlítom azt nem is mondom ki, hogy milyen emberhez, aki a homokra építi a házat. És elmondja a következménye, a két háznak a következményét, az egyik megáll, a másik pedig megsemmisül. Menjünk tovább. Jézus tapasztalati megismerése. Amíg erről tanulunk, én arra bátorítok mindenkit, hogy keresse meg magát, hogy milyen szinten ismeri Jézust. Hallásból, látásból, tapasztalati szinten, vagy együtt élt vele. Olvasom Timóteushoz írt második levél 1. és 12. versét. Ezért is szenvedtem ezeket, írja Pál apostol, de nem szégyellem. Mert tudom, kinek hittem, és meg vagyok győződve, hogy neki van hatalma arra, hogy a rám bízott kincset meg tudja őrizni a napra. Milyen milyen ismerete volt Pálnak? Elméleti, gyakorlati vagy tapasztalati hite? Még egyszer olvassuk el a Biblia szöveget? Tapasztalati hite. Meg vagyok győződve. Most mikor jutunk el a tapasztalati ismeretre, vagy a tapasztalati hitre? Ha azt, amit megértettünk a Bibliából, azt gyakoroljuk, és többé nem elméleti hitünk van, hanem tapasztalati hitünk van. Eljutottunk-e már erre a tapasztalati hit szintjére az Isten ismeretében? És a negyedik szint, az pedig Jézus velünk akar járni, vagy bennünk akar lakozni. Én megfigyeltem hosszú évtizedes tapasztalatok alapján, hogy amikor két hívő ember, vallásos ember találkozik, akkor nagyon gyakran megkérdezik egymást, hogy hány éve jársz már Krisztussal. És ez egy általános kérdés, ami nagyon gyakran feltesznek egymásnak a Jézus követő emberek, hogy hány éve jársz Krisztussal. Azonban egy dolgot ma szeretnék nagyon hangsúlyozni, de nagyon hangsúlyozni. Hány éve lakik bennünk Jézus? Mert az igazi keresztény élet csak itt kezdődik. Sem az elméleti ismeret, sem a Bibliából olvasott ismeret, sem a gyakorlat, hanem az, hogy Jézus Krisztus bennünk lakozik. Megengedtek nekem valamit? Hány éve lakozik benned Jézus Krisztus? Erre add meg, ne holnap, ma a választ. Azért mondtam a bevezetőben, hogy Jézus főpapi imájában olyan áldott dolgokkal fogunk találkozni, amit az ember el se tud képzelni. Olvasom
János Evangélium a 14. rész 23. versét. Ha valaki szeret engem, az megtartja a tanításomat, és atyám is szeretni fogja, és hozzá megyünk is, benne lakozunk. Benned lakozik-e Jézus? Vagy csak olvassuk a Bibliát. Beszélünk róla, szeretjük Jézust, vallásosak vagyunk, imádkozunk, de most az a nagy kérdés, hogy bennünk lakozik-e Jézus Krisztus. Egy nagyon különös dolgot szeretnék még hozni ezzel kapcsolatban, amit nem titkolok, én is hosszú évtizedeken keresztül olvastam azt, amit most szeretnék veletek megosztani, János Evangélium a 15. rész 4. versét, amivel nem tudtam mit kezdeni. Ezt is egy szombati alkalmon szeretném kifejteni és megbeszélni, de most olvasom az igét, János 15.4. Maradjatok én bennem, és én is ti bennetek. Ahogy a szőlővessző nem tud gyümölcsöt teremni magától, hanem ha a szőlőtől kimarad, úgy ti sem, ha nem maradtok én bennem. Miről beszél Jézus? Az első mondatot kétféleképp mondom el. Jézus azt mondja, maradjatok én bennem, és ha ti bennem maradtok, akkor én is bennetek fogok lenni. Miért nem mondja Jézus Krisztus így? Én majd bennetek leszek, és utána ti maradjatok én bennem. Van különbség? Na most mit jelent Jézusnak ez a kijelentése, maradjatok én bennem? Tehát először nektek kell bennem maradnotok, velem egyesülni, és csak utána én leszek ti bennetek. Itt Jézus Krisztus elmond egy nagyon egyszerű dolgot, lehet, hogy annyira egyszerű és közismert, hogy nem is figyeltük meg. Jézus azt mondja, hogy a szőlővessző nem tud gyümölcsöt teremni magától, ha nem marad a szőlőtől. Na most Jézus Krisztus itt János Evangélium a 15. rész első versében azt mondja, hogy én vagyok az igazi szőlőtő, ti pedig a szőlővessző. Most, hogyha beoltunk egy szőlővesszőt a tőkeből kifakadt szőlővesszőbe, akkor az a szőlővessző, akit beoltottunk, az honnan kapja az éltető nedvet? A szőlőtőkéből is. Ki a szőlőtőke? Jézus. Jézus azt mondja, én vagyok a szőlőtőke. Akkor ez mit jelent? Nekem kell elhatároznom először, hogy én akarok oltódni Krisztusba, hogy tőle kapjam a nedvet, az éltető nedvet, és akkor hogy kerül az Krisztusból az éltető nedv belém? Tőkéből a szőlővesszőbe, és mivel én beoltattam, és a szőlővessző a tőkétől, Krisztustól kapja a nedvet, és így lakozik Jézus Krisztus benne. Nem csodálatos? De ha úgy gondolkodom, hogy először Jézust akarom, hogy bennem lakozzon, soha nem fogom megtapasztalni. A győzelemnek az egyetlen útja ez. Mi lesz ugyanakkor a következménye annak, ha nem vagyunk Krisztusban? Jézus Krisztus azt is elmondja itt János 15.6-ban. Ha valaki nem marad én bennem, kivetik. Mint a lemetszett vesszőt, és megszárad,
és egybegyűjtik ezeket, a tűzre vetik és elégetik. Tudjátok, hogy hol lakom, néhány tőke szőlőm van, és ezt megpróbáltam. Egy nagyon szép dús vessző volt, és meghagytam felkötözve a drótra, de elvágtam a szőlővesszőt, szőlőtőkétől. Mi történt a vesszővel? Sokáig le is őriztem a fényképet, hogy szegénykém napról napra hervadt, és teljesen elszáradt és összeaszott. Milyen életet, keresztény életet tud élni egy ember, ha nincs élő kapcsolatban Krisztussal, a tőkével? Van élet? Nincs. Akkor most engedjétek meg, hogy személyesen felteszem a kérdést. Te élő kapcsolatban vagy Jézussal? Visszatérve az eredeti gondolatmenethez, az örök élethez nem elég ismerni a Szentírást, hanem ismernünk kell Jézus Krisztust. Egyeztek ezzel? De még mindig csak forgatjuk ezt a szót, hogy ismerni, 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 de végére szeretném nagyon érthetővé tenni. Nos, tudjátok, amit az előbb elmondtam, az örök élethez nem elég ismerni a Szentírást, ismernünk kell Jézus Krisztust. Mit gondoltok? A teremtmények közül ki az, aki legjobban ismeri a Szentírást? Sátán. Ő ismeri legjobban a Szentírást. És azért, mert ő ismeri az összes teremtmények közül a Szentírást, ezért ő biztos bejut a mennybe. Kérem, mennyit ér magában a Szentírásnak az ismerete? Ezért most harmadszor megfogalmazom, nem elég ismerni a Szentírást. Mit mondott Jézus Krisztus az imájában, amit elolvastunk? Az pedig az örök élet, hogy megismerjék a Szentírást, vagy megismerjenek téged, az egyedüli igaz Istent, és akit elküldtél, a Jézus Krisztus. Így mondta? Tehát akkor kit kell megismernünk? Jó, először ismernünk kell a Szentírást, de a Szentírás ismereténél soha ne álljunk meg, csak én ismerem, ezt is tudom, hogy mi van megírva, ott is tudom, hogy mi van megírva, és így tovább. Vessünk fel egy másik kérdést. Miért olyan kevesen találják meg az örök élethez vezető utat? Egyetlen egy választ tudok adni a Bibliából, mert nem ott keresik, ahol van. Hol van az örök élet? Itt? A Bibliában van az örök élet? Vagy Krisztusban? A Biblia elvezet bennünket Krisztushoz. Ez a kiinduló pont. De ha itt megelégszünk csak az olvasással, és nem ismerjük meg személyesen, és majd később elmondom, hogy mit jelent megismerni Jézus Krisztust, akkor nem jutunk célba. Jézus Krisztus elmondja a következő szavakat János evangéliuma 14. rész 6. versében, mondanékik Jézus: én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem mehet az Atyához, csak én általam. Maradjunk ennél az első három dolognál. Mit mond Jézus? Én vagyok az út. Mit nevezünk útnak? Nem gyalogjárdának, nem országútnak. Mit jelezünk útnak? Jézus azt mondja, én vagyok az út. Útnak nevezünk azt, ami két település köt össze. Mit köt össze Jézus Krisztus? Melyik települést? A földet, a mennyel? És azt mondja, hogy én vagyok az út. Akkor hány út vezet a mennybe? Engedjetek meg, hogy elmondjak egy tapasztalatot. Sokán tartok előadást, és befejezés után odajön hozzám egy ember, és azt mondja, hogy
Tudja mit, én nagyon értettem azt, amiről maga beszélt a Bibliából, de én másképp gondolom. Mondja, hogy hogy. Azt mondja, az örök élet ott van a hegy csúcson. Egyik ember erről mászik fel, a másik ember a másik oldalról, a harmadik oldalról. Az a fontos, hogy egy cél felé tartunk. De akkor én kérdeztem, hogy de hány út vezet a mennybe? 10 000 út? 20 000 út? Vagy csak egy? Mit mond Jézus? Én vagyok az út. És akkor ott van a másik szó, én vagyok az igazság. Hány igazság van a Bibliában? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 1000, vagy csak Jézus az igazság, a megtestesült igazság. És kinek van örök élete? Jézus Krisztuson kívül. Senkinek. És ha én máshol keresem az örök életet, máshol keresem a mennyvezető utat, akkor bejutok a mennybe. Na most épp ezért egy másik dolgot is szeretnék felvetni, mert az élet különböző problémákból, különböző dolgokból tevődik össze. Tudjátok, hogy hol szeretnélek ma este veleteket elvezetni 1 percre? A felházba, ahol Jézus Krisztus a 12 tanítványon fogyassza az úrvacsorát. És ott van Júdás is. És János Evangélium a 13. részének a 2. versében ezt olvassuk. Vacsora közben az ördög már besugallta Iskáriot Júdásnak, a Simon fiának szívébe, hogy árulja el őt. Azt kérdezem a vacsora elején, hol volt a sátán Júdást illetően? Benne vagy kívülről? Kívülről. Honnan tudjuk, hogy kívülről volt? Azért, mert azt olvassuk a Bibliában, hogy sugalta. Súgta, mondta, hogy áruld el Jézust. Jézus Krisztus egész utolsó vacsora alatt, vagy 6-8 alkalommal az evangéliumok beszámolnak arról, hogy meg akarja menteni Júdást. És azt olvassuk ugyanennek a fejezetnek a 27. részében, a falat után bement abba Júdásba a sátán, és Jézus így szólt hozzá, amit tenni szándékozott, tedd meg hamar. Hol találkozunk? Hol van Júdás, illetően a sátán? Benne. És amikor hatalmába kerítette teljesen sátán Júdást, akkor mit mond Jézus? Most már menj és csináld, amit akarsz. És kiment, és elment a főpapokhoz, és vezette Jézus Krisztushoz, és így tovább. Na most, kedves jelenlevők, nem az dönti el örök életünket, hogy most milyen szinten ismerjük Jézust, hanem hogy növekszünk ki az Isten ismeretben. Erre van egy csodálatos, bátorító íge Péter apostol 2. levele 3. rész 18. versében, amely így hangzik, növekedjetek a kegyelemben és Jézus Krisztus megismerésében. Növekedjetek a kegyelemben és Jézus Krisztus megismerésében. Tehát azt jelenti, hogy ha csak hallásból ismerjük Jézust. Most úgy érzem, hogy én csak hallásból ismerem Jézust. Csüggedjünk el. Nem kell elcsüggedni. Miért? Az a fontos, hogy növekedjünk az Isten ismeretében. Ha hallásból, akkor utána látásból, tapasztalatból, és végül az, hogy bennünk lakozzon. Szeretnék most elolvasni, drága jelenlevők, a Bibliából
két Biblia szöveget egymás után, Kolossébelekhez írott levél első és 9 és 10. verséből. Nagyon kérek mindenkit, nagyon figyeljetek oda. Elolvasom a 9. verset, és azt mondom, hogy ez a 9. vers. Utána olvasom a 10. verset, és azt mondom, hogy ez a 10. vers. És azt fogom kérdezni már előre, elmondom, hogy van-e különbség a 9. és a 10. vers között. Olvasom. Attól a naptól fogva, amelyen ezt meghallottuk, szüntelenül imádkozunk és könyörgünk értetek, hogy tökéletesen ismerjétek meg az Isten akaratát. Ez a 9. vers. Még egyszer olvassam. Attól a naptól fogva, amelyen ezt meghallottuk, szüntelenül imádkozunk és könyörgünk értetek, hogy tökéletesen ismerjétek meg az Isten akaratát. 10. vers. A lélektől kapott teljes bölcsesség és megértés által éljetek az Úrnak méltóan teljes mértékben az ő tetszésére, minden jó cselekedetek gyümölcsöt teremtvén, és növekedjetek az Isten megismerésében. Egy is ugyanazt mondja a 9. és a 10. vers, vagy teljesen mást? Mást. Akkor, hogy gördülékenyebbé tegyem a okfejtést, elmondom. A 9. vers azt mondja, hogy tökéletesen ismerjétek meg az Isten akaratát. Addig, amíg Isten akaratát a Szentírásban nem ismertük meg, addig nem tudunk Isten ismeretében növekedni. A 10. vers pedig ezt mondja, végén növekedjetek az Isten megismerésében. Összefoglalom. Tehát a 9. vers miről beszél? Ismerjük meg az Isten akaratát a Szentírásból. De itt ne álljunk meg, hanem törekedjünk, növekedjünk az Istennek a megismerésében. Jó, akkor most megint gondolkodjunk tovább a következőképpen. Megismerjük-e Istent, ha csak templomba járunk? Megünnepeljük az egyházi ünnepeket, imádkozunk és Bibliát olvasunk. Még egyszer mondjam el. Megismerjük-e Istent, ha csak templomba járunk? Megünnepeljük az ünnepeket, imádkozunk és Bibliát olvasunk. Megismerjük-e Istent? Jaj, de boldog vagyok. Így bólogatok. Nem, ez nem elegendő. Azonban sokan úgy gondolkodnak, hogy én hívő, vallásos ember vagyok, én templomba járó ember vagyok, én Bibliát olvasó ember vagyok, én az egyházi ünnepeket megünneplem, és minden reggel este imádkozom. Nem tudom, hogy merjem-e elolvasni a következőt. Előtt fejből próbálok fejtegetni. Sokan törekszenek az örök életre, de soha nem jutnak el. Ismétlem, sokan törekszenek az örök életre, de soha nem jutnak el. És most kezdjük az Isten ismeretnek a fejtegetését aprózni, részletezni. Jézus Krisztus a hegyi beszédben Máté evangélista jegyezte fel ezeket a szavakat, a 7. rész 21. verse. Így hangzik. Nem minden, aki ezt mondja nekem, Uram, Uram, mennybe megyek országába, hanem aki cselekszi az én mennyei atyám akaratát. Mit jelent Jézusnak ez a kijelentés, hogy nem mindenki, aki azt mondja, Uram, Uram. Nem mindenki, aki imádkozik, megy be a mennybe, hanem aki cselekszi az én mennyei atyám akaratát.
Azonban figyeljük meg, hogy nagyon sok ember, vallásos ember a sátán megtéveszt. Mert olvasom a következőt, János Máté Evangélium a 7.22. versét. Sokan mondják majd nekem ama napon. Ez az ama nap mikor lesz? Jézus eljövetelekor. Sokan mondják majd nekem ama napon, és mit mondanak? Uram, Uram, nem a te nevedben profétáltunk-e? És nem a te nevedben űztünk-e ördögöket? És nem cselekedtünk-e sok hatalmas dolgot a te nevedben? Hadd kérdezem, ezek vallásos emberek vagy ateisták? Akikről itt Jézus beszél. Vallásosan? Nagyon jól mondtátok. Hát amit tesznek, az mindent kinek a nevében teszik? Istennek a nevében. A te nevedben profétáltunk. A te nevedben beszéltünk embertársainknak a Bibliából. Ezt mi te nevedbe tettük meg. Te nevedben még ördögöket is űztünk. Tanítványok, amikor visszajöttek az első kiküldetésből, azt mondták, hogy még az ördögök is engedelmeskedtek. És Jézus Krisztus abszolút nem lelkesedett, és nem is dicsérte meg őket, hogy ezzel nem kell dicsekedni. És akkor végül sok hatalmas dolgot tettünk a te nevedbe. Mit mond Jézus Krisztus ezeknek a vallásos embereknek? Nagyon elgondolkodtató a 23. vers, akkor kijelentem nekik, mondom nekik, kiknek? Ezeknek a vallásos embereknek, soha sem ismertelek titeket. Álljon meg. Jézusom, te jól mondtad ezt? Van olyan ember a Földön, akiről te nem tudsz? Van vagy nincs? Nincs. Akkor mit jelent Jézusnak ez a kijelentése, hogy sohasem ismertelek titeket? Mit jelent, mit fed? Bocsánat, nem fed, nem képével. Mit fed? Jézusnak ez a kijelentése, hogy néz rájuk, beszélget velük, és azt mondja, soha sem ismertelek titeket. Megpróbálom nagyon egyszerűen megfogalmazni. Jézus Krisztus azt mondja, ti vallásos emberek vagytok. De én soha nem láttam a ti jellemetekben az én jellemem visszatükröződését. Mit jelent megismerni? Az pedig az örök élet, hogy megismerjenek téged. Amilyen mértékben visszatükrözzük Jézus jellemét, olyan mértékben ismerjük Jézust. És ha visszatükrözzük Jézus jellemét, akkor ez egyenlő örök élet. De itt van Jézusnak még egy borzasztó kijelentése. Nem tudom, elmerjem olvasni. Idézem, akkor kijelentem nekik, sohasem ismertelek titeket. Távolzatok tőlem, ti gonosz terek. Engedjenek a világ. Vallásos embereknek beszél. Te nevedben profétáltunk, te nevedben ördögöket űztünk, te nevedben sok hatalmas dolgot cselekedtünk. Hát ez vallásos emberek. Akkor miért mondja Jézus Krisztus, hogy távozzatok tőlem, ti gonosz terek? Hogy teheti Jézus Krisztus azt, hogy a vallásos embereket gonosztevőknek nevezi? Ti megelégettetek a külső vallás formájában.
elámítottátok magatokat, becsaptátok másokat is a ti vallásoskodásnak. De én soha nem láttam az én jellemem visszatükröződését a ti életetekben is jellemetekben. És akkor engedjétek meg, hogy egy mondatban összekezdem. Mindannyian olyan mértékben ismerjük Jézust, amilyen mértékben jellemünk hasonló az övéhez. És akkor befejezésül vessük fel, hogyan kell nekem megismerni Jézust, hogy az egyelő legyen az örök életem. Mit jelent megismerni Jézust? Visszatükrözni Jézus jellemét. És egy csodálatos igét, és még egy gondolatot szeretnék befejezésül hozni. Galata 2:20. Olyan csodálatos, olyan mélységes, hogy féltem, arra gondoltam, hogy beépítsem-e ezt az igét a mai elmélkedésünkbe, hogy az pedig az örök élet, hogy megismerjük téged, az egyedüli igaz Istent, és akit elküldtél, az Jézus Krisztus. Pál ezt írja. Krisztussal együtt megfeszítettem. Többé nem én élek, hanem él bennem Krisztus. Ki él bennünk? Éle bennünk Krisztus. Fennkölt igazság. És én azért vagyok végtelenül boldog, hogy a Bibliában olyan egyszerűek a dolgok, olyan egyszerűen ki van nyilatkoztatva, hogy az ember csak ámul és bámul, hogy milyen egyszerű és mélységes igazságokat találunk meg benne. Tehát mit mond Pál? Krisztussal együtt megfeszítettem. Élek többé nem én, hanem él bennem Krisztus. Elmondhatjuk-e mi ma Isten segítségével ezt? Hogy én megfeszítettem, és bennem él Krisztus. Befejezésül 2 példát hozok. Én nagyon szeretem a gyerekeket, a gyerekek. 6, 8, 10, 12 éves gyerekeket. Különösen nagyon szeretem. Olvastam egy kislányról, körülbelül 10 éves volt, és azt kérdezték tőle, hogy ugye mondd, te mit szoktál tenni, amikor sátán dörömböl a szíved ajtaján? Kísért bűnre. Szóval nagyon egyszerű. Szívemben lakozó Jézus, megkérem, hogy Jézusom, nézd már meg, hogy ki dörömböl a kegyetlen a szívem ajtaján. És Jézus oda megy, kinyitja a szívem ajtaját, és a sátán kívül áll. És azt mondja, bocsánat, nem jó helyen dörögtem. És gyorsan tovább ült. Érezzük, hogy mekkora jelentőséggel van az, ha szívünkben Jézus Krisztus él. Ezért vessük fel magunknak a kérdést. Ki él a szívünkben? Beengedtük-e már Jézus Krisztust? Egy másik történetet is szeretnék még elmondani, ami első hallásra lehet, hogy úgy tűnik, hogy semmi köze se nincs, de nagyon is van köze. Diogénes bölcs, görög bölcs volt, és nappal égő vihárlámpával a kezébe ment Atén utcáján. És azt kérdezték a járók elé, hogy miért ég a lámpa? Hát derűfény, 7 ágra süt a nap. Azt mondja, embert keresek.
Mit keres? Embert. És amikor kimondtam ezt a szót, hogy ember, akkor emlékezzünk, amikor Pilátus látta, hogy Jézus Krisztusban nincsen bűn, hanem érdekből adták a kezébe, hogy legyen megfeszítve. Akkor Jézus kivezeti, Pilátus, és mit mond? Imhol az ember. Ecce homo. Festőket, zeneművészeket és sok mindent, költőket ihletett ez, imhol az ember. Ma embert keres Jézus Krisztus, akiben szeretné látni saját jellemének visszatükröződését. Megtalálja bennem, megtalálja benned. De még nincs késő. Ha megértettük, mit jelent megismerni Jézus Krisztust, ami egyenlő örök élettel, akkor egyre bátorítok. Isten segítsen meg bennünket, hogy olyan jellemmel éljük életünket, hogy amikor Jézus eljön, akkor felismerhesse a ti életetekben és az enyémben is az ő jellemének visszatükröződését. Ebben segítsen a mindenható az ő kegyelméből. Adjunk hálát Istennek. Könyörülő, drága jó édesatyánk! Hálát adunk neked ezért a nagyon egyszerű, de mélységes igazságért, amit elénk tártál. Jézusunk, te a leghosszabb imádban azt mondtad, hogy mi megismerjünk téged, és az egyenlő az örök élettel. Most megértettük azt, hogy mit jelent az, hogy mi ismerjük az Istent. Ismerjük Jézusunk téged. Ezért arra kérünk, segítsél meg bennünket, hogy hátralevő életünket arra használjuk fel, hogy napról napra mind világosabban kiábrázolódjon bennünk Jézusunk a te jellemed. Köszönjük, hogy megsegítesz ebben. Kegyelmedből. Amen. Mindjárt szeretném hirdetni először a jövő pénteki témakörünket, a küldetés beteljesedett. Amikor a címeket állítottam össze, mindig azon vívódtam, hogy mennyire tudom a címbe beleötvözni azt, amiről szeretnék majd tanulni. Én újból bátorítalak benneteket, hogy olvassátok el, akár többször is ezt az imát, és mélyedjünk el benne, hogy Isten segítségével megértsük az imának az üzenetét, és megvalósítsuk azt. Holnapi nappal kapcsolatban pedig 9:30 van Isten tiszteletünk, és ritka az az alkalom, amikor én itthon vagyok, de most éppen így van, mert első szombaton általában itthon szoktam lenni. Egy nagyon rendhagyó igazsággal szeretnék foglalkozni. Mit tett értünk Jézus a múltban? Mit tesz Jézus Krisztus a jelenben? És mit fog tenni értünk, hogy mi örök élet részesei legyünk?
ismétlem, tehát bűnrendezés, más szóval a múltban, a jelenben és a jövőben. Egy olyan igazság, amit ha megértünk, akkor helyesen vívjuk a csatát és célba érünk. Mindenki szeretettel várunk most is, holnapra is, meg a következő péntekre is, meg minden alkalommal is. Ha valakinek meghívó szeretne vinni valakinek, a Kájhán megtalálható, és még egy dolgot szeretnék bátorítani. Itt vannak különböző könyvek a könyvpolcra kirakva az előszobába. Nézzük meg, olvassunk bele, témetesen, és vihetjük magunkkal haza, hogy odahaza is olvassuk. Kérem? Még egyszer mondjam el. Mondjad. Kész vagy? Kérem? Befejezted? Be. Fejezze be. Én befejeztem ezt az imámat, befejeztem.